Támogasd a Vakondok dokumentumfilm sorozat 6. részét, és ismerd meg a 80-as évek egyik leghihetetlenebb, mégis alig ismert történetét a magyar gyártású otthoni számítógépekről és a rajtuk és nyugati társaikon még mindig aktívan alkotó közösségről. Számítástechnikával ilyen 1984-85-ben találkoztam, szakközépiskolába jártam, és nagyon érdekeltek a videójátékok, és hát nálunk még kereskedelmi szakközépiskola volt, nem tanítottak számítástechnikát, ilyen óra nem volt, matek volt, és a matek tanárunk jó fej volt nagyon, ő tartott szakkör délután, ott lehetett maradni, volt egy HT 1080Z iskola számítógép, és akkor azon Basicbe tanulgattam programozni. Ilyen pontosítok, ez ilyen 83-84-be lehetett, 84. És aztán ezzel egy időben elkezdtünk egy-két osztálytársammal, barátommal eljárogatni például Budai Skála áruházba, ahol a Novotrade-nek volt egy bemutatóterme, és ott ki voltak téve Commodore 64-es gépek, amiken hát játékprogramokat töltöttek be, és azon ott játszottak a gyerekek, mi is gyerekek voltunk, bementünk, aztán nagy harc volt érte, hogy ki fér oda egy géphez éppen, aki odafért, az ott egy joystickkal szépen tudott játszani ezekkel a játékokkal, úgyhogy igazándiból így ismerkedtem meg vele. A számítógépekhez hozzájutni én szerintem lehetett, de csak annak, akinek gazdagok voltak a szülei. Mondjuk így, az én szüleim nagyon, hogy mondjam, nem voltak gazdagok, nekünk nem volt rá pénzünk, nekem saját Commodore 64-esem, ez tulajdonképpen, miután leérettségiztem, 1987-ben lett, pedig előbb lettem híres, mint TSS, mondjuk 86 körül, vagy hát valahogy úgy, és floppy drive-om se volt, nagyon sokáig kölcsön kaptam egyet egy ismerőstől, és azt használtam, de néha vissza kellett adni. Tehát akinek volt pénze, annak volt, az meg tudta venni. Akkoriban nagyon sokfajta gép volt egyébként, ZX Spectrum, ZX81, ezek mentek, meg hát a Commodore 64, de az számomra megfizethetetlen volt sajnos. Viszont az volt az a gép, ami igazán érdekelt volna, mert arra voltak jó színes, csili-vili, jó zenéjű játékok. Számomra igazándiból ez egy hobbiként indult valamilyen szinten, engem nagyon érdekelt ez a számítástechnika, de annak is ez a játék része. Tulajdonképpen még korábbra vissza tudnék menni, hogy amikor még általános iskolában voltam, jártam 7.-8. koromba, akkor kérdezgették a tanárok, meg a szüleim is, hogy hát mi szeretnél lenni, milyen szakmát szeretnél? Én még nem tudtam, hogy akkor Magyarországon 81-ben, 82-ben, hogy van olyan szakma, hogy programozó. És azt se tudtam, hogy ezek a videójátékok hogyan működnek, hogy ezeket egy program vezérli. De viszont egy dolgot tudtam, hogy nagyon szerettem játékterembe járni, néha apám elvitt, és akkor pénzbedobós játékokkal játszottunk, és akkor én azt mondtam ott a pályaválasztásra, hogy én ilyen játékgépeket szeretnék szerelni. Tehát ez volt nekem az álmom, hogy ez leszek majd. De hát persze fogalmam se volt, hogy hogy ehhez programot kell írni. Tehát nem tudtam, hogy ezt úgy hívják, hogy szoftverfejlesztés. Úgyhogy így alakult. Hát aztán később, még mesélek, aztán az első számítógépem, az mint mondtam, nem Commodore 64 volt, hanem egy Commodore VIC-20-asom volt. De ahhoz nem volt még ilyen magnó se, tehát tép se, úgy igazándiból bekapcsoltad, beírtál valami programot, és mikor meguntad, kikapcsoltad. Tehát még lementeni se lehetett. De mondjuk Basicbe programozgattam rajta, ilyen hobbinak jó volt. Úgyhogy igazándiból az, de hát arra nem semmilyen komolyabb fejlesztést nem hajtottam végre, vagy hogy mondjam, nem csináltam. Commodore 64-es az érdekelt volna, arra voltak jó játékok. Hát ahogy lettek barátaim, mondjuk ott a Novotrade bemutatóterembe összeismerkedtem srácokkal, és akkor összejártunk, átmentem olyan barátaimhoz, akiknek volt otthon gépük. Vettem floppy lemezeket, arra azért volt pénzem, és akkor vittem a floppyt magammal, átmásoltuk a játékokat, így indult valahogy az egész. Hát aztán, hogy én hogy lettem később híresebb, idézőjelbe híres, az annyi volt, hogy egy idő után már szerettem
az ilyen kisebb programokba belemódosítani, beleírkálni. Például volt egy Turbo program, ami hát TSS Turbo néven kiadtam, azt sokan ismerik, ez egy ilyen gyors töltő, tehát meggyorsítja a játékok lemezről történő betöltését. Igazából nem én írtam az egész programot nulláról, hanem csak egy meglévő valami külföldi gyerek által írt Turbo programot átalakítottam, kicsit optimalizáltam, például kisebb lett. Tehát meg tudtam mondani, hogy kevesebb, tehát itt nem 6 blokk volt a lemezen, hanem csak 5 az enyém. És akkor beleírtam, hogy ez a TSS Turbo, és valahogy az így elterjedt. Hát valahogy így, ez már ilyen 86-87 környékén volt. Igen. Még mielőtt komodoroztam volna, még amikor visszatérve erre a szakkörös időre, amikor a szakközépiskolába délután megengedték, hogy bemenjünk, és egy darab HT 1080Z számítógép volt ott, hát azon tanulgattam meg Basic-be programozni, nagyon alapszinten, és aztán annyira érdekelt ez a dolog, hogy volt egy ilyen újság, a Ötlet magazin, és annak volt egy melléklete. Azt úgy hívták, hogy Bitlet. És ez egy ilyen fekete-fehér nyomtatású újság volt, ezt mindig megvettem, mikor megjelent az újságosnál, és akkor rögtön engem csak az a Bitlet melléklet érdekelt, és ott olvasgattam a cikkeket, és hát hamar kiderült, hogy ezeket a játékprogramokat, amiket én annyira szeretek játszani, a videójátékokat, ezeket gépi kódban írják. És akkor rájöttem én arra, hogy nekem ezt meg kell tanulnom gépi kódba programozni, mert Basicben nem lehet ilyen játékokat írni. Úgyhogy ebben a Bitlet mellékletben voltak cikkek, és ott volt egy nagyon-nagyon kezdőknek szóló kis leírás, hogy hogyan is működik egy mikroprocesszor, tehát hogy néz ki egy gépi kód. És akkor próbálgattam gépi kódot papírra írni, ilyen hexadecimális kódokat, és akkor bementem az iskolába, akkor délután begépeltem a HT1080Z gépbe, mert a Z80 processzor volt abban, tehát teljesen más, nem Motorola. Úgyhogy a Z80-as programmal próbálkoztam. Hát általában lefagytak a programok, amiket beírtam, otthon megírtam, átnéztem 10-szer, 20-szor, 100-szor, mondtam, hogy ez tuti jó, ennek működni kell. Másnap be a suliba, délután begépeltük, tutira jól írtuk be, nem volt benne írás, futtatás, kész, hang, az egész lefagyott. Aztán addig erőltettem, amíg végül aztán csak megtanultam. Úgyhogy már tudtam egy-két nagyon egyszerű, tehát pár soros, tehát nem túl nagy programocskákat írni gépi kódba, és aztán később, meg ahogy mondtam, én eljárogattam olyan helyekre, ahol volt Commodore 64. És akkor Commodore 64 elé is leültem nyilván, annak teljesen más volt a gépi kódú programozása, mint a Z80-as gépeké, teljesen más a mikroprocesszor, de valahogy azt is megtanultam. Könyveket vettem, ilyen Novotrades, az a piros-fehér fedelű könyv megvolt nekem, igazándiból, valahogy így. De nagyon erőltettem, azt tudom. Mert elsőre nem működött semmi, és elsőre semmi nem ment, de valahogy nem tudom, hogy miért, úgy álltam hozzá, hogy nekem ezt meg kell értenem, nekem ezt meg kell tanulnom, és addig nem nyugodtam, még meg nem tanultam valahogy. Most már így utólag nem tudom elmondani az egyes lépéseket, de valahogy sikerült. Hát nálunk nem oktatták, én végül is nem ilyen jellegű iskolába jártam, én kereskedelmi szakközépiskolába, ami érettségit adott, és kereskedelmi képesítést, tehát mondjuk képesített kereskedő, ez a szakmám, de itt nem volt számítástechnika óra. De volt egy darab ilyen school computer, vagy hát úgy mondják, hogy iskolaszámítógép, ez a HT1080Z, és délutánonként ilyen szakkör keretében bent lehetett maradni, akit érdekelt. És akkor autodidakta módon kellett, tehát igazániból ott nem volt olyan tanár, aki tudott volna mondjuk gépi kódba programozni. Basicbe igen, a matematika tanárom, aki az osztályfőnököm is volt, ő egy picit tudott Basicbe programozni, az alapokat átadta, de amikor én már úgy döntöttem, hogy én most gépi kódba szeretnék, akkor már nem volt kitől kérdezni semmit. De ez csak az én történetem, mert voltak Budapesten olyan iskolák, amik kimondottan számítástechnikával kapcsolatosak, én sajnos nem ilyenbe jártam. Aki ilyen suliba járt, ott bizonyára oktatták nekik legalább ilyen magas szintű nyelveket. Például Turbo Pascalt, az már inkább ilyen 89-90 körül PC-re, azt egyértelműen a Pascal programozási nyelvet. Közösség igazándiból valahogy úgy alakult ki,
én ezt mondjuk nem is neveztem közösségnek, hanem barátok. Tehát barátok voltunk, haverok, akiknek hasonló volt az érdeklődési köre, és mondjuk én, speciál az én saját esetemben, én rá is voltam erre szorulva, mert nem volt otthon Commodore 64-esem. Tehát, hogyha én Commodore 64-es elé akartam ülni, akkor nekem el kellett valahova mennem. Úgyhogy próbáltam, de nem szándékosan, vagy hogy mondjam, összebarátkozni olyan emberekkel, akiknek hasonló volt az érdeklődésük köre, de volt otthon mondjuk Commodore-juk, és akkor megbeszéltem, hogy mit én átmehetek hétvégén, vagy valamikor délután, és mondták, hogy persze, gyere, és akkor ott együtt nyomtuk, játszottunk együtt, játékokat cserélgettünk, másolgattunk, néha beleírtunk egy-egy programba valamit, belemódosítgattunk igazándiból. Ez egy jó baráti, haveri társaság volt. Akkor még szó nem volt ilyen csapatokról, mint ami később aztán lettek csapatok. Tehát mondjuk nekem ez így 85-ben, 86-ban még nem voltak ilyen magyar csapatok tudtommal, hanem önálló emberek voltak, illetve nekik, tehát ilyen baráti társaságok, valahogy így mondanám. Aztán később, igen, aztán kitaláltuk mi is haverokkal, például Hickkel, volt egy Darkstein nevű srác, aki ilyen swapper, mindegy, szóval kitaláltuk páran, hogy alapítunk egy csapatot, ezt a Quality nevű csapatot, ebbe benne volt Sátán Bece nevű barátom, aki hát nagyon jó barátok voltunk. Úgyhogy igazándiból valahogy így jött ez a dolog össze. Nem céltudatosan, tehát eleinte ez nem úgy formálódott, hogy na most mi kialakítunk egy közösséget, hanem csak annyi volt, hogy minket ez érdekelt, és gyerekek voltunk, és a gyerek azzal foglalkozik, ami érdekli. Úgyhogy én majdnem minden nap suli után húztam a cipőmet, és mentem valahova, ahol tudtam gépezni, akár Novotrade terembe, akár valaki ismerősömhöz, barátomhoz, vagy akár valakinek, aki idősebb volt nálam, mondjuk munkahelyére, és akkor vittem a floppy lemezeket, így cserélgettünk, valahogy így alakult ez ki. Igen, akkoriban a 80-as évek első felébe, vagy talán azt mondanám, hogy a teljes 80-as években nem nagyon lehetett Magyarországon minőségű játékszoftvereket venni. Talán a Novotrade nevű cég csinált egy-két saját fejlesztésű, magyar készítésű játékot, azokat valószínűleg árulták a saját boltjukba, ezt nem tudom biztosan, de az ilyen nagyon híres, vagy nagyon csili-vili, csúcs technológiájú játékokat valahol külföldön fejlesztették, Angliába mondjuk, gondolom én, azokat csak Nyugat-Európába forgalmazták, Magyarországon sajnos nem. Itt szocializmus volt, boltba nem lehetett venni ilyen játékot, úgyhogy mindenki egyszerűen átmásolta valakitől. Ezek külföldről érkeztek, tehát a forrás általában Németország volt, most beszélünk 85-ről, nagyon sok embernek volt, vagy valami srácnak a szüleinek volt kint ismerőse Németországba, és akkor megkérte, vett egy doboz 10-es köteg floppit, hogy másoljatok már rá játékokat a gyereknek. És aki kint dolgozott Nyugat-Németországba, ott valakivel rámásoltatta, és akkor, mikor jött haza Magyarországra, hazahozta. És aztán ezek a floppik lettek, hát úgymond másolva, tehát mindenki csinált egy másolatot magának, mivel hogy digitális adatról van szó, nem degradálódik a minőség egy másolásnál, ellentétben mondjuk, mint amikor valaki magnókazettákat vagy VHS videókat másolt, ott minden másolás után romlott a minőség, itt digitális dologról van szó, itt nem romlott. Úgyhogy igazándiból így jöttek, főleg Németországból, gondolom én Svájcból, akiknek ismerősei, rokonai kint dolgoztak, azok hozták haza, mikor hazajöttek mondjuk nyáron, vagy valamikor ünnepekre, karácsonyra hazajött, akkor hazahozott egy köteg floppit rajta a legújabb játékokkal. Ez volt eleinte. Aztán később kitaláltuk, vagy hát nem is tudom, hogy kitalálta ki már utólag, hogy ezekbe a játékokba ezek a úgymond crackerek, hackerek beleírogatták, az elejére tettek egy intrót, és beleírták, hogy ők ezt feltörték, tehát eltávolították a gyári játékról a másolásvédelmet, ezek után lehetett másolni. Ezek külföldi, főleg nyugati csapatok voltak, most név szerint egyet se tudok hirtelen megemlíteni, de voltak ilyen, főleg Nyugat-Németországban, erre emlékszem. És akkor
Volt, akik beleírtak postafiók címet, hogy ha akarsz velünk kapcsolatba kerülni, ide írjál. Vagy akár valamilyen postai címet. És akkor gondoltunk egyet, nem is tudom, hogy ki találta ezt ki Magyarországon először, de nem, valószínűleg ismerem, csak nem tudom, hogy melyikünk volt az. De az én baráti körömben én úgy gondolom. És akkor fogtunk, kiküldtünk floppikat nekik, és akkor a legnagyobb meglepetésünkre válaszoltak, és küldtek vissza. Úgyhogy aztán ez beindult nagyon, egyre több kontakt lett, igazándiból ment a lemezeknek a postán történő kiküldése légipostával, és akkor általában 1-2 hét alatt jött egy válaszlevél benne. Általában ugyanazt a floppy diszket küldték vissza, csak letörölték, és rávettek valami újabb játékot, vagy demót. Ez már inkább 88-89-be, 90-be volt, 91-be. De a kezdeti időkben nem ment postán, tudtommal inkább akik külföldön dolgoztak, azok hozták haza a lemezeket. Üres lemezeket nem küldtünk ki, mindig rámásoltunk valamit, ami szerintünk épp a legfrissebb, legújabb dolog volt. Ami nekünk itt Magyarországon legújabb volt, szerintem ezen külföldön jót nevettek. Mert az már nekik valami nagyon régi, fél éves, 1 éves játék volt, ami már rég megvan, de üres lemez soha nem küldtünk ki, mindig küldtünk valamit, aztán reménykedtünk a legjobbakban, hogy kapunk valamit vissza. Kommunikálni borzalmasan rossz angol tudással, szégyenletesen rossz angol tudásommal, 1-2 szavas tőmondatokat írtunk, hogy hi, szeretnénk swappolni, thank you, vagy körülbelül ennyi, és aztán reménykedtünk, hogy jön válasz, és jött, tehát rendesek, nagyon-nagyon sok, egy idő után már akár több 100 ilyen kontakttal leveleztünk a világ minden tájáról. Tehát tényleg nekem is személy szerint egy időben rövid ideig csináltam, én is levelezget, küldtem floppikat légipostával, és kaptam is vissza. Volt nekem kapcsolatom Németországba, Ausztriába, Hollandiába, Angliába, Ausztráliába, Izraelbe, az összes skandináv országba kb. Tehát Svédország, Norvégia, ezek mind, Hollandiát említettem, még Franciaországba is volt, igen, Svájcba. Tehát ezek, tehát gyakorlatilag nem is nagyon tudsz olyan országot mondani, ahol nem volt, a nyugat-európai országokról beszélve. Sajnos kelet-európai országokkal nem swappoltunk, nem mi tehetünk róla, ha valaki megkeresett volna, vagy lett volna címünk, én cserélgettem volna mondjuk egy lengyel sráccal, vagy egy csehszlovákiaival, de hát nem volt ott, nem volt kapcsolat, orosszal se senkivel, tehát igazándiból nyugati irányba jöttek-mentek a levelek, és hát így mentek ezek a dolgok. De aztán később, amikor már nagyobb üzembe ment a dolog, akkor hát csodálkoztunk, hogy volt olyan külföldi, aki küldött levelet, tehát küldte a floppit, és ugye rajta volt, mondjuk Hollandiából rajta voltak a holland bélyegek, és odaírta a levélbe, hogy létszik, küld vissza a bélyegeket. Tehát olyankor legközelebb küldök ki neki én egy floppit, a borítékról a bélyegeit küldjen vissza. És akkor gondolkodtunk, hogy minek akarja ez vissza a bélyeget, talán gyűjti, vagy... és aztán rájöttünk, hogy valószínűleg újra hasznosítja valamilyen módon. Ők a mi floppinkat küldték vissza. Hogyha én egy hibás floppit küldtem, hogy mondjuk bad szektorok voltak, őket az nem érdekelte, ők arra rámásolták a cuccot, és visszaküldték. És hogyha én hibás floppit küldtem, akkor én hibásat kaptam vissza, és nem tudtam a programot én se leolvasni, a legújabb játékot, amit ők küldtek nekem. Úgyhogy nagyon fontos volt, hogy a floppik, tehát csak jó minőségű floppit küldjünk, és azért szólni kellett a postán, hogy ne túl erősen pecsételjenek. Amikor a postán feladtuk ezeket a lemezeket, akkor valóban volt arról szó, de csak nagyon ritkán, vagy csak később, hogy mi ez, ami benne van, mi ez, amit kiküldünk. És akkor azt hiszem, hoztak talán valami szabályt, én nem emlékszem a részleteire, hogy oda kellett ráírni, hogy ez a küldemény nem tartalmaz semmilyen, hogy mondjam, államtitkokat, vagy volt valami szabályos szövege, egy mondat az egész. Ezt jobb, hogyha ráírtad, mert ha ráírtad, akkor nem volt probléma, egyébként se volt szerintem. Eleinte, amikor elkezdtünk floppikat kiküldeni, nem volt ebből gond. Ez valahogy pár évvel később jött be, hogy rá kellett írni. Nem emlékszem teljesen részleteire, de ha ezt odaírtuk, akkor azért kimentek a floppig. Igazániból nem voltak ezen, csak ugyanolyan másolt játékokat tettünk rá, amit mi is megkaptunk. Tehát konkrétan volt olyan srác, aki
Mr. Wax például, hogy ő nagyon-nagyon ügyesen csinálta azt a dolgot, hogy nála mindig a legújabb játékok megvoltak, mert olyan kontaktjai voltak, akik a legfrissebbeket küldték neki, és akkor viszont cserébe, mivel ilyenből ő ismert vagy 50-et, ahogy megjött egy, azonnal csinálta a legújabb anyagokról másolatot, és már küldte is ki a többieknek. És hogy gyakorlatilag Magyarországon, Budapesten élt Mr. Wax, de mégis a külföldiek is nagyon sokan tőle kapták meg a legújabb játékokat, mert annyira jó kontaktokkal rendelkezett, plusz ugye ő volt az, aki kitalálta, hogy nem mindegy, hogy melyik postán adott fel, mert hogyha fontos, hogy minél gyorsabb legyen, akkor főpostán, a keleti pályaudvar oldalában volt a főposta, ott célszerű feladni, mert onnan egyenesen megy a repülőtérre, és viszik is a légipostán. Úgyhogy igazándiból, amit mi kiküldtünk, az semmiféle magyar érdeket úgymond nem sértett, mert ezek általában azok a programok voltak, amit mi is külföldről kaptunk. Tehát megkaptuk egyik német címünktől, és azt kiküldtünk egy másik német címre. Vagy megkaptuk egy osztrák sráctól egy játékot, és elküldtük egy franciának mondjuk. Ezeket a játékokat Magyarországon nem is árulták, nem is forgalmazták, sőt, mi több, semmiféle ilyen szoftver kalózkodással kapcsolatos törvény nem volt tudtommal Magyarországon. Tehát nem volt Magyarországon arra törvény, hogy illegális lenne ilyen játékokat lemásolni. Inkább akikkel mi cserélgettünk ott Nyugat-Európában, ők vállaltak jóval nagyobb kockázatot, mert ott már mondjuk Nyugat-Németországban ez elég szigorúan törvénybe ütközött, hogy egy játékot, amit ugye a boltba pénzért lehet megvenni, azt ők eltávolították róla a másolásvédelmet, és aztán mindenfelé szétküldték a másolatokat. Tehát ezzel mondjuk elég igencsak megsértettek valamiféle törvényt. Mi Magyarországon ez minket nem érintett, mert azok a törvények, a Nyugat-Németország törvényei nem vonatkoztak a magyarokra, Magyarországon élő magyarokra, másrészt meg kiskorúak is voltunk még talán, tehát ilyen tizenévesek, és Magyarországon nem volt ilyen törvény, hogy tilos lenne ezeket a Commodore 64-es játékokat lemásolni. Legalábbis amikor én foglalkoztam ezzel, akkor még nem volt tudtommal. Ugye ettől nem kellett félnünk. Mikor hazamentem a suliból, akkor gyakran valóban első dolgom az volt, hogy megnézzem a postaládát, hogy jött-e valami küldemény. És gyakran jött. Nem azt mondom, hogy minden nap, nyilván csak hétköznapokról beszélünk, mert hétvégén nem jött a postás, de voltak benne ilyen bélelt borítékba egy-két floppy. Hát azt kivettem, olyan nagyon sok nekem soha nem jött, hogy ne fért volna be a leveles ládába, és nem volt túl nagy leveles ládánk. Tehát maximum 2-3 levél, hogyha jött, de az a ritka eset. Általában csak egy, és volt olyan nap, amikor egy se. Úgyhogy kibontottam, nyilván fölvittem a lakásba, bementem, bekapcsoltam a Commodore-omat, akkor volt azért egy Commodore 64 nálam, vagy akkor talán már volt sajátom, a floppy drive az kölcsön volt nálam, de szóval volt otthon gépem. Betettem a lemezt, megnéztem, mik jöttek, ha valami jó új játék, kicsit játszottam vele, ha demo volt, megnéztem a demókat, ilyesmi. És aztán utána én is válaszolgattam ezeknek az illetőknek, próbáltam olyan programokat rámásolni egy floppira nekik, ami úgy gondoltam, hogy még talán nincs meg, és örülnének neki, hát ha tudtam ilyet. Illetve hát aztán később magyar fejlesztésük is demócskákat, amit például Hík barátom csinált nagyon jó demókat, és akkor azokat föltettük lemezre később már, és kiküldtük, és úgy gondoltuk, hogy ennek egyrészt talán örülnek, meg tetszik nekik, talán, másrészt meg, hogy híresek leszünk tőle ezekben a körökben, tehát csak ez a Commodore 64 rajongóknak a körében, hogy esetleg hallanak majd külföldön is rólunk, hogy hát Magyarországon is van egy pár srác, akik tudnak demót írni, meg ilyesmi. Demókat, intrókat én főleg legelőször csak külföldön készülteket láttam. Még egyszer tudom említeni, hollandok csináltak demókat, Németországból jöttek játéktörések, amik elé tettek intrót, ahol ment valami látványos scroll, és akkor bele volt írva, hogy volt egy logójuk, hogy ezt ők törték fel ezt a játékot, ami azt jelentette, hogy eltávolították róla a másolásvédelmet. Nyugatiaktól láttam én először legalábbis, mert
mert én korán kezdtem. Aztán később lehet, hogy voltak olyan fiatalabb magyar csapatok, akik már mondjuk tőlünk látták. Tehát ők már látták mondjuk, hogy jó, a Quality nevű magyar csapat csinált ilyet, csináljunk mi is ilyet. De mi először külföldiektől láttuk ezt. És onnan jött az ötlet, hogy nekünk is kéne ilyen scrollt írni, nekünk is kellene saját logó, esetleg valami saját zene, jó lenne, ha valaki tudna írni zenét, ami nem egyszerű, én például nem tudtam sohasem zenét írni, és rajzolni se nagyon. Én inkább a programkódokat módosítgattam, visszafejtettem meglévő kódot, hogy működik, beleváltoztattam, átírtam. Ez volt az én szakterületem. Igazándiból demóírásba, mondjuk grafikát Hik barátom tudott csinálni, zenéket is írt néha a Hik. Volt egy Griff nevű srác, ő kimondottan csak zenéket csinált. De nem a mi demóinkba főleg, hanem másoknak csak ismertem. Igen, valóban elterjedtek ezek Magyarországon, amiket mi kaptunk külföldről játékokat, de nem olyan módon. Tehát én külföldről mondjuk levélbe kaptam egy idő után a floppit, Magyarországon senkinek nem küldtem levélbe. Én csak annyi volt, mondjuk bejött valami jó játék, vagy egy látványos demo, ami jó pofa volt, akkor csak a személyes ismerőseimnek, 3-4 barátomnak átmásoltam. Illetve hát ők átjöttek hozzám, hello, mi újság van, valami jó új cucc, játék, valami, bekapcsoltuk a gépet, mutattam neki ezt-azt, valami tetszett, mondta, jó, ezt vegyük már át, persze vedd át, nem voltam irigy, mindenki lemásolta, én is ingyen kaptam, meg nem is ütközött ez semmiféle törvénybe akkor még. Külföldről kaptuk ingyen. Úgyhogy én csak a közvetlen barátaimnak adtam oda, de aztán valami láncreakcióként ez így tovább terjedt. Mindenki lemásolta 1-2 barátjának, aztán a fél országnak megvolt. Illetőleg később aztán hallottam valóban olyanról, aki pénzért árulta. Tehát, hogy külföldről legújabb játékokat megszerezte, és aztán vidékről jöttek föl hozzá srácok, és jó drága pénzért adta nekik. Persze csak magát a szoftvert, tehát igazániból a floppit azt a vidéki gyerekek hozták magukkal, az üres floppit, és akkor mutogatott nekik játékokat, és ami tetszett, azt pénzért. Mit tudom én, egy játék 500 forint, vagy most csak mondtam egy példát, ami akkoriban azért több pénz volt, és akkor volt olyan ember, aki ebből meggazdagodott, most neveket nem akarok említeni, de én egyébként személyesen soha nem csináltam ilyet. Tehát nekem nem ez volt. Én nem azért csináltam, nem a pénzért csináltam, én ezt hobbiból csináltam, érdekeltek a játékok, a demók, maga a programozás, nem a pénz része, vagy legalábbis nem úgy akartam ebből pénzt keresni, hogy illegálisan terjesztett szoftverekből, hanem például írtam saját játékot barátaimmal együtt, és azt megpróbáltuk eladni. Tehát az mondjuk úgy, hogy inkább mi a legális oldalával próbáltunk pénzt csinálni. Volt is egy ilyen játékgép emulátort csináltam néhány barátommal, az volt a neve, hogy Podfan ennek a játéknak, és egy Németország ilyen lemez újság vette meg pár ezer nyugatnémet márkáért, ami akkoriban elég jó pénz volt a magyar viszonylatban. És más barátaim is írtak aztán játékprogramokat, amiket hát főleg ez a németországi lemezújság vett meg, úgyhogy nekünk innen volt ebből pénzünk, nem pedig az illegális játékok lemásolásának a terjesztéséből. Az nem a mi stílusunk volt, azt meghajtuk a későbbi 176 kilobájtosoknak, úgyhogy ezt csinálják ők. Amikor külföldről bejöttek játékok, akkor csináltunk egy időben olyat, hogy elétettünk egy kis intrót, mert beleírtuk azt, hogy ezt mi importáltuk be Magyarországra. Csupán egyetlen egy célja volt ennek, hogy híresek szerettünk volna lenni. Tehát ilyen, nem tudom, valamiért azt szerettük volna, hogy Magyarországon, aki Commodore 64-esekkel, vagy Commodore 64-essel foglalkozik, és ilyen másolt játékokkal játszik, az valahogy ismerje meg a mi nevünket, tudja azt, hogy ezt a játékot a TSS importálta Magyarországra. Ez körülbelül annyit jelentett, hogy volt egy nagyon jó magyar barátom, Sátán nevű barátom, Sátán az a komputeres neve, nyilván nem ez az igazi neve, és ő
Amikor én megismerkedtem vele, akkor ő még Magyarországon élt. Együtt tanultunk meg Commodore-on programokat visszafejteni, trükköket, szóval jóba voltunk. És aztán valahogy a szülei kiköltöztek Németországba, és ő is ment, és ott kezdett el iskolába járni Nyugat-Németországba, és aztán ott összebarátkozott néhány külföldi sráccal, akik akiktől tudott programokat szerezni, elég újakat, és akkor ő amikor hazajött mondjuk húsvétra, vagy pünköstkor hazalátogatott Magyarországra, akkor hozott magával pár doboz floppit, amin rajta voltak a legújabb játékok, ami még senkinek nem volt meg Magyarországon. Ez még a korai időszakról beszélek, ez akkor történt, amikor még nem ment ez a levélben cserélgetés. Tehát még talán ez még azelőtt volt. És akkor én úgy gondoltam, meg ő is, hogy ha már ő ezt behozta és odaadta nekem, ezeket a legfrissebb játékokat, akkor tegyünk már elé egy intrót, mert akkor majd akiknek ez meg lesz Magyarországon, akkor mindenki tudni fogja, hogy ezt a sátán exportálta Németországból, és TSS importálta Budapestre, vagy hát Magyarországra. És akkor ezért elétettünk egy kis intrót, csupán a hírnév miatt. Mindig is próbáltunk olyan dolgot beletenni az ilyen kis intrókba, legyen az egy ilyen export-import intro, vagy mondjuk, hogyha egy játékot valaki feltört, illetve most nem csak magamról beszélek, hanem úgy mindenkiről, aki ilyet csinált, hogy valami látványos, szép intrót tegyen elé, tehát mondjuk legyen egy nagyon szép logó, jó legyen a grafika, legyen valami jó zene, ami lehet esetleg egy teljesen másik játékból kilopott zene, csak jó legyen, és valami látványos scroll, ami mondjuk kimegy oldalra a keretről, tehát hogy technikailag is jó pofa legyen, vagy érdekes. Úgyhogy erre szerintem a kezdetektől már a külföldiek is törekedtek. És aztán hát mi is próbáltunk erre törekedni, hogy a legjobb intrót tegyük, ami hát vagy sikerült, vagy nem. Úgyhogy megpróbáltunk látványos, meg szép, meg műszakilag jó megoldást tartalmazó intrót használni, már amennyire tudtunk. A legjobb tudásunk szerint. Ami nekem eszembe jut talán érdekességként példakép, amikor én kezdtem, mondjuk volt egy ilyen külföldi csapat, úgy tudom, hogy Németországbeli, de nem tudom, Section 8, ez volt a nevük, Section 8, nekik volt egy ilyen szép scroll, egy ilyen dupla széles fonttal ment alul a scroll, amikor ők feltörtek játékokat, ők egy ilyen Section 8 kis intrót tettek elé. Ez ilyen 85-86-ról beszélünk, valami ilyesmi időszak. Hát aztán később nagyon sok mindenféle csapat lett egyre jobb és jobb intrókkal. A Scrollba általában írtunk üdvözlő szövegeket a barátainknak, illetve a több ilyen csapatnak, akiket ismertünk, esetleg olyannak is, akit nem ismertünk, de felnéztünk rájuk. Tehát általában volt egy greetings section, ezen kívül, hát általában az intro úgy indult, hogy hi, egy ilyen üdvözlet, és akkor én leírtuk, hogy én vagyok a TSS, itt ezt a programot most én beimportáltam nektek külföldről, vagy feltörtem, vagy raktam bele örök életet, vagy valami pár mondatot írtam, mivel nem nagyon tudtam jól, akkor még angolul ez elég bénán hangzik, most már valószínűleg, de mindegy. De a greetings rész az egy fontos rész, és a greetings után felsoroltad általában előrevéve a legközelebbi, legjobb barátaidat, aztán utána azokat a híresebb külföldi csapatokat, akikkel esetleg már levélben cserélgettél lemezeket, tehát üdvözölni kellett a többieket. És akkor ők is üdvözöltek minket, tehát amikor ők csináltak valamit és küldték, akkor jó érzés volt azt látni, hogy tényleg mondjuk postán hoztak floppit, tehát küldtek nekem floppit postai úton, beteszem a gépbe, elindítom, és ott üdvözölnek benne. Ez jó pofa dolog volt. Először szerintem én úgy gondolom, úgy tudom, hogy talán az export-import dolog ez így indult, amit már említettem, hogy a Sátán nevű barátom kiköltözött Németországba, és amikor hazalátogatott magyar ünnepekkor hazajött, akkor hozott egy pár doboz floppit rajta a legújabb játékokkal. Azt nekem, mint egyik jó barátom odaadta, lemásoltam magamnak, és akkor rátettem az intrót, vagy együtt ketten rátettük. Csak azért tettük rá az intrót, hogy híresek legyünk, hogy mindenki tudja, ezt már elmondtam, tehát ez így indult. Aztán később jött ez a levélben küldés, hogy próbáljunk megírni nekik és küldeni floppit. Amikor láttuk, hogy működik,
Én úgy emlékszem, hogy ezt talán mi kezdtük, ez a Quality kezdhette talán legelőször, de nem sokkal rá, vagy szinte egy nagyon picit később nálunk egy pár évvel fiatalabb srácok voltak az FBI Crew tagjai, és az FBI Crew volt az, akik szintén elkezdtek külföldre leveleket, floppikat küldözgetni, és aztán annak a nagymestere lett Mr. Wax, és ő nagyon profi módon csinálta ezt a dolgot. Úgyhogy igazándiból aztán, hogy később hogy lett, mi lett, azt már nem tudom. Én például soha nem amigáztam. Én szándékosan kihagytam az amigát, mondjuk pénzem se lett volna rá, hogy vegyek. De én Commodore 64-ről rögtön PC-re tértem rá, és akkor én PC-vel foglalkoztam. Úgyhogy nem tudom, hogy például amigás időkben voltak-e ilyen külföldre történő postai úton történő cserék. Magyarországon elég kevés lehetőség volt arra a 80-as évek közepén, második felében, hogy összefussunk akár egy nagyobb társaság, úgyhogy nem valakinek a lakásán. Ezért, amikor jöttek ilyen rendezvények, mondjuk, hogy mint már említettem, volt az Ötlet magazin, annak volt a Bitlet melléklete, és volt ilyen Bitlet karácsony. Ők csináltak mondjuk a Műegyetem egyik épületébe egy 3 napos vagy 2 napos rendezvényt, amikor gyakorlatilag bárki oda mehetett, akit érdekelt ez a téma, és akkor rengeteg asztal volt, kiraktak oda gépeket, monitorokat, illetve hát tévéket, és akkor azon ment ott a nagy élet, hogy mondjam, ott is ment a szoftver cserélgetés, meg beszélgetés, meg tudom én, játék. És ezeket mindannyian nagyon vártuk. Tehát én úgy emlékszem rá, mondjuk 85, 86, 87-be, hogy alig vártuk, hogy legyen egy ilyen rendezvény, és akkor arra elmentünk, de ez általában mondjuk ez a Bitlet karácsony, ez egy évben egyszer volt. De jó volt, mert ott mindenki ott volt, legalábbis Budapestről. Tehát akiket én ismertem, mindenkivel össze tudtam futni. Ezen kívül, amit még talán meg tudnék említeni, voltak fix helyek, volt egy Kompánia nevű hely az Almási téri szabadidőközpontban, ahol ez egy ilyen kis számítástechnikai klub volt, mondjuk úgy, főleg kisebb, fiatalabb gyerekeknek. Nem folyt olyan nagyon nagy oktatás, mondjuk én voltam az egyik oktató, inkább csak játszottunk. Ez úgy nézett ki, hogy amikor tehát az utolsó évfolyamban jártam a szakközépiskolába, tehát érettségi előtt, az osztályfőnököm, aki ugye a matek tanárom is volt, illetve hát ő volt az, aki engem legelőször a basic programozási nyelv legesleg alapjait megmutatta a HT 1080 Z gépre. Megkeresett egy szünetbe, kedvelt engem, mert én jó matekos voltam, és mondta, hogy van egy ilyen lehetőség, hogy van valami ismerőse ott az Almási téri szabadidőközpontban, és hogy nyitnának egy ilyen Kompánia nevű, ezt a nevet találták ki C-vel, azt hiszem, nem tudom, Kompánia, egy ilyen kis számítógépes termet, tehát nem volt nagy az egész terem, mondjuk 15 fő, ha befért, vagy maximum, gyerekeknek főleg, és hogy suli után, délutánonként nem lenne kedvem ezt nekem ott csinálni, tehát hogy nekem kellene ott felügyelni a kisebb gyerekeket. És hát végül elvállaltam, nem is tudom miért. Talán azért, mert ott volt Commodore 64, gondoltam, hogy majd gyerekek ott el lesznek, játszanak, én is leülök egy gép elé, és akkor egész délután nyomhatom. Úgyhogy így is lett, úgyhogy a Kompániába nem minden délután volt beosztásunk, több más srác is jött, nem csak én, és akkor meg volt beszélni, hogy hétfőn délután én megyek, kedden egy másik srác, szerdán megint én, szóval így délutánonként, és akkor ott ismerkedtem meg például a Sátán nevű sráccal. Tehát a Sátánnal, CBM nevű sráccal ott ismerkedtem meg, G nevű barátommal ott ismerkedtem meg. Ebből a legjelentősebb volt a Sátán nevű barátom, mert hogyha nincs a Kompánia, akkor lehet, hogy nem is ismerjük egymást. És akkor meg nem lett volna Quality csapat se, esetleg. Úgyhogy a Kompánia az nem rendezvényszerű volt, ellentétben ez a Bitlet karácsonnyal, mert a Bitlet karácsony az egy évben egyszer karácsonykor. A Kompánia az pedig inkább tanítási időben lehetett oda bemenni délutánonként, suli után, nekem kellett vigyázni, tehát én kaptam meg a portán a kulcsot, kizártam a termet, jöttek a gyerekek, és gyakorlatilag egész délután ment a játék. És aztán én este 6-kor meg bezártunk, és leadtam a kulcsot, úgyhogy ennyi. Ami még volt a Kompániában, úgy emlékszem, hogy aztán nyári szünetben, tehát amikor már nem volt iskola,
akkor is volt ilyen nyári táborszerű, hát nem tábor, szülők nem tudták a kisebb gyerekeket nyáron hova leadni, ilyen nyári ügyeletbe, és kitalálták, hogy akkor az Almási téri szabadidő központban, ott van ez a Kompánia nevű számítástechnikai kis terem, ez egy lehetőség volt, hogy oda leadták a gyerekeket, és akkor ott Commodore 64-en ment a játék reggeltől estig körülbelül. Úgyhogy volt nyáron is, tehát nyáron is, akkor minden nap mentem, szinte reggeltől estig. Úgyhogy jó pofa volt. Amint még említenék, az a Csokonai Művelődési Ház, vagy más néven Csokinak becézték. Én nem nagyon jártam oda. A Hík barátom sokat járt, azt tudom, Rob nevű srác, Virc Robi talán, nem is tudom. Én nem jártam. Voltam ott, tudom, hogy hol van, talán életemben 3-szor, 4-szer, ha voltam. Egyszer rendeztünk egy ilyen nemzetközi kopipartit, arra emlékszem, hogy amikor már voltak külföldi kapcsolataink, tehát akikkel cserélgettük a floppikat, meghívtuk őket, hogy akinek van kedve ideje, jöjjön ide Budapestre, és ott egy hétvégén a Csokonai Művházba volt, tehát a Csokiba, és akkor jöttek külföldiek, tényleg jöttek Németországból, mit tudom én honnan, sok külföldi volt, számomra ciki volt, mert nem nagyon tudtam velük beszélgetni, nem tudtam angolul, meg németül se, azt most se tudok, de viszont jó érzés volt, hogy ott a sok külföldi, és akkor ugyanúgy ment ott a másolás. Azon ott voltam. Tehát amikor külföldieket hívtunk meg kopipartira, azon a hétvégén ott voltam a Csokonaiba. Egyébként én nem nagyon jártam. Voltak barátaim, akik minden héten mentek. Igen, Hík, nem is tudom, nem jutnak eszembe úgy annyira a nevek, de Zsizsik nevű srác talán. Én nem mentem oda sűrűn. Demókészítés mindig is érdekel bennünket, én úgy gondolom, mert azok nagyon látványos dolgok voltak. Egy demo tulajdonképpen bemutatta egy számítógépnek, egy adott számítógépnek a képességeit. Tehát, hogy mi az, amit ezzel a géppel lehet csinálni. Még ha ez nem is egy játék keretein belül volt, de megmutatta, hogy ilyen jó zenét lehet, így lehet oldalra, kereten kívülre írni, csili-vili dolgokat. Nagyon jó volt. Én néha úgy gondoltam arra, hogy viccesen, vagy nem is tudom, jól hasonlít, hogy olyan volt az, mint későbbiekben, mint egy videóklip, csak a komputeren. Volt zene, látványos, animáció, scroll, mozgott, villogott, csillogott, villogott minden. Érdekelt minket a demo téma, sajnos én nem voltam benne abból a szempontból jó, hogy én se grafikus művész nem vagyok, tehát grafikát rajzolni nem igazán tudtam soha, sem pedig zenét nem tudtam készíteni. Én mondjuk programkódot tudtam esetleg írni, azt mondjuk meg tudtam csinálni, hogy az oldalsó keretre megjelenjen valami szöveg, de hogy mi jelenjen meg, ahhoz nekem mindenképp kellett együtt dolgozni másokkal, tehát mondjuk valakivel, aki tud szépen rajzolni, vagy akár zenét készíteni, úgyhogy ezért kellett, nem is hogy kellett, de célszerű volt, hogy csinálunk rá egy csapatot, és akkor mindenki azt csinálta benne, amihez a legjobban értett. Volt 2 srác a csapatba, a Quality csapatba, akik konkrétan csak a swappolással foglalkoztak, tehát hogy a lemezeket küldték, cserélgettek külföldre. És ők is a tagjai voltak a csapatunknak, de ezt a feladatot ők vitték. És akkor a Hík nevű srác, meg a Sátán nevű srác, ők nagyon sokat programoztak. Hík nagyon jó grafikus is volt, meg zenét is tudott csinálni. Ő nagyon-nagyon ügyes srác volt, mindenhez nagyon értett. Sátán is nagyon jó programozó volt, nagyon-nagyon jó programozó volt. Úgyhogy így csináltunk demókat, amik sikert arattak külföldön is. Emlékszem, a Híknek volt egy demója, ami volt valami lemezújság, külföldön szerkesztették, és akkor mit tudom én, minden hónapban jött ki, vagy valahogy így, vagy minden 2 hétben, nem tudom, és rangsorolták a friss demókat, hogy melyik a legjobb ő szerintük. És benne volt, hogy Number One, az a mi egyik demónk volt, egy quality demo. És akkor mondta nekem ez a Swapper barátom, aki a csapattagja volt, hogy hey, TSS, hallottad? Mi vagyunk a Number One-ok a lemezújságban az egyik demónka. Mondom, tényleg? Az tök jó, fasza. És aztán átmentem hozzá, találkoztam, és mutatja, hogy nézd meg, itt van, és nézem, és akkor esett le, hogy nem csak a Magyarországon készült demók közül, hanem az összes közül akkor az a picike kis egyszerű demó volt, de látványos. A Hík csinálta egyébként.
Egy nagyon jó pofa kis demo volt. Igen, összefüggésben tulajdonképpen a játékok elé tett kis intro, az is egy kis mini demo. De ott be volt azért korlátozva, hogy túl nagy méretű nem lehetett, mert akkor nagyon sokáig töltött volna a játék. Tehát file méret, meg memória limitációk voltak. Úgyhogy a játékok elé egy picike kis intrót kellett tenni, ami nem túl sok helyet foglal, sem a lemezen, sem pedig amikor betöltöd a memóriában. Az egy kis mini demo volt, az csak egy intro, ami egy logó, egy scroll, zene, hogy mégis valamit elétettünk egy játék elé. A demo az meg csak arról szólt, hogy akár több részből állt partok voltak, és akkor léptetni lehetett tovább. Ami motivált bennünket a demo készítésnél igazándiból még egyszer szerintem a egónk. Mert egoisták voltunk, azt akartuk mindenkinek megmutatni, hogy mi milyen rohadt jó dolgokat tudunk csinálni. Milyen jól tudunk programozni, milyen jó zenét tud mondjuk a zenész srác írni, milyen jó grafikát tud a grafikus rajzolni. Meg akartuk mutatni mindenkinek, aki, hát nyilván úgy mindenkinek, hogy aki a Commodore 64-jel foglalkozott, tehát aki tudta, hogy miről van szó, hogy mi milyen nagyon jók vagyunk. És ezért nem kíméltünk energiát beletenni. Igazániból csak az időnket és az energiánkat kellett beletenni, pénzt nem. Otthon csináltuk, a legtöbben tanulók voltunk. Tehát iskolába jártunk, tanultunk, és suli mellett délutánonként, meg hétvégeken, meg nyári szünetben csináltuk. Meg akartuk mutatni mindenkinek, hogy mi vagyunk a legjobbak. Ez egy ilyen hobbiból. Ma már nem hiszem. Tehát felnőtt fejjel az ember ilyet nem csinálna, de gyerekkorában, amíg suliba jársz, sok szabad időd van. És nem a pénz számított, tehát hogyha nem úgy gondolkodsz, hogy vannak olyan emberek, hogy mondjam, akik csak olyan dolgot csinálnak, amiből pénzt keresnek. Na, mi nem ilyenek voltunk. Mi nem csak olyan dolgokat csináltunk, amiből pénzt keresünk, mi olyan dolgokkal foglalkoztunk, amivel szerettünk foglalkozni, meg kihívásnak éreztük, hogy ezt nehéz megoldani, de az, hogy nem kaptunk érte semmiféle fizetést, az nem zavart bennünket egyáltalán. Nem voltunk pénzéhesek magyarul. Úgyhogy ezeket a demónkat egyrészt saját magunknak készítettünk, másrészt pedig pont azért, hogy mindenki lássa, főleg Magyarországon, de akár később külföldön is, hogy mi mennyire nagyon tudunk programozni. Érted? Meg zenélni, meg grafikázni. Kezdett kialakulni egy idő után rivalizálás, amikor már a Quality csapat úgymond híresebb lett, tehát hogy tényleg voltak demóink, meg intrók, elétettük játékok elé az intrót, ugye mi importáltunk játékokat, exportáltunk, tehát azért már megismerték Magyarországon, akik komodoroztak, hogy van egy ilyen Quality nevű csapat, aminek mit tudom én, tagja a HIG, tagja a Sátán, tagja a TSS, meg még a 2 Swapper srác, tehát így híresebbek lettünk, akkor nálunk pár évvel fiatalabb srácok is próbálkoztak ilyesmivel, még egyszer tudom mondani, FBI Crew, azt tudom említeni, ők is csinálták, jó volt, nekem tetszett, hogy van még ilyen másik csapat, engem nem zavart, sőt, mi több össze is barátkoztam velük, én barátként tekintek a Zsanra, aki az FBI csapat tagja volt, a Mr. Wax is szerintem jóba voltam vele, barátom volt. De valamiért például volt a Quality-be olyan tag, aki idézőjelben nem csípte őket. Tehát mondjuk az egyik swapper srác az azt mondta, hogy ő neki nem szimpatikus a Jean, mondjuk, és ő úgy nézett rá, mint ilyen ellenfelekre vagy ellenségekre. Én nem. Ezen kívül nem tudom, én nem emlékszem más csapatokra. Én erre a Quality-re emlékszem, FBI Crew, aztán utántán volt még valami Reds nevű csapat, az a Martinnak lett a csapata, és az FBI Crew is azt hiszem szétbomlott, felbomlott, ketté oszlott, és akkor annak lett valami utód csapata, aminek nem is emlékszem most a nevére. De annyira nem követtem. Talán azért, mert én már, amint mondtam, nem amigáztam, én kimaradtam az Amiga korszakból, és utána már nem tudom, hogy volt ez. Az, hogy mi például behoztunk, idézőjelben importáltunk játékokat külföldről, az valamilyen szinten kétségtelen, vagy hát úgy gondolom, hogy szerintem igen, hozzájárult ahhoz, hogy mondjuk vidéki srácok is tudtak azokkal a játékokkal játszani, mert egyébként máskülönben honnan lett volna nekik meg. Tehát mondjuk mi kiépítettünk kapcsolatokat
mondjuk én, vagy a Zsanék, vagy valaki, vagy Mr. Vax, akik külföldről megkapták a legújabb játékokat, és aztán valahogy ezeket Magyarországon mindenki átmásolta, mindenki csak odaadta két legjobb barátjának, az is odaadta a két legjobb barátjának, és akkor vidékre is mindenhova eljutott, gondolom én valószínűleg. És ezért aztán a vidéki srácok is, vagy akár egy faluba, valakinek volt egy Commodore-ja, volt egy ismerőse, egy városi barátja, aki átmásolta neki a floppikra, így a legújabb játékokkal tudott játszani. Még egyszer mondom, akkor ez még nem is ütközött semmiféle törvényben, mivel ezeket a külföldi játékokat nem is árulták, nem forgalmazták itthon, és nem volt ilyen szoftvertörvény még mondjuk 1989-ben vagy 90-ben se tudtommal, hogy ez tilos lenne átmásolni. Aztán később bizonyára lett, de mire lett ilyen törvény, addigra én abba is hagytam ezt az egészet. De amíg nem volt, addig. Még visszatérve erre, hogy mennyire járult ez hozzá, hogy mi importáltuk be, kétségtelenül szerintem valamennyire hozzájárult, de ha mi nem lettünk volna, akkor is bejutottak volna ezek a játékok. Erre szeretnék példát mondani így a kezdeti időkből, mielőtt még ez a levélbe történő cserélgetés beindult volna, vagy mielőtt a sátánbarátom kiment volna Németországba, akkor is megszereztük a játékokat, legfeljebb egy picit később. Tehát akkor nem egy héten belül lett meg, hanem fél évben belül. Jöttek Magyarországra, akkor is volt, hogy külföldiek, akik komodoroztak, és hoztak magukkal floppikat, és hoztak játékokat. Konkrétan tudom, az Abó nevű srác, meg a Frontway nevű srác, ők valahonnan összeismerkedtek két holland sráccal, akik itt voltak Budapesten nagyon gyakran, és minden nagyon új szoftver megvolt nekik valahonnan, hát Hollandiából hozták. És ez ilyen 85 környékén volt talán, és akkor még semmilyen levélben történő kontaktolás nem volt swap, tehát akkor még postán nem mentek a floppik Magyarországra. És akkor hozták a hollandok. Vagy amint említettem előtte, mindenkinek volt Németországban valami rokona, családtagja, ismerőse, és annak meg volt ott kint Németországban egy olyan barátja, aki ismert valakit, aki rá tudta venni a floppikra a játékokat, és amikor hazajöttek mondjuk karácsonyra, vagy húsvétra, vagy valamikor, akkor hozták a floppikat haza. Tehát ha mi nem lettünk volna, akkor is bejöttek volna ezek a játékok. Csak valószínűleg később. Akkor fél évet kellett volna várni egy új játékra, így, hogy levélbe, postán jött, légipostával, így esetleg egy-két hetet. Gyorsabban bejöttek az új játékok. Személy szerint számomra nagyon jó dolog volt az, valamiért úgy gondoltam, hogy ez egy nagyon jó dolog, hogy külföldi, nyugaton élő emberekkel kapcsolatban vagyok. Tehát akár csak levelezés szintjén, hogy csak floppy lemezeket cserélgetünk, és csak egy-egy tőmondatot írunk egymásnak egy papírfecnire, mert azt rakjuk a floppy mellé, de mégis jó érzés volt, hogy vannak külföldi ismerőseim a világ különböző tájairól, azt már korábban felsoroltam, akár Ausztráliából is, az USA-ból is, tehát ezek a távolabbiak, Izrael, Anglia, Németország, Ausztria, Hollandia, Franciaország. Nagyon jó érzés volt ez, hogy mégiscsak valamilyen szálak kötnek engem ezekhez a külföldiekhez. Én nem tudom, hogy miért, de mindig is szerettem volna, hogy legyenek külföldi kapcsolataim valamilyenek. Talán azért, mert nekem nem voltak amúgy külföldön élő rokonaim. A szüleimnek se. Tehát mi abszolút csak magyarok voltunk. És valamilyen én gyerekkoromban nagyon szerettem volna, hogy külföldiekkel kapcsolatba lépjek, és ez a módja az ez lett, hogy floppikat cserélgettünk postai úton. Ez így sikerült ezt megvalósítanom. Igen, egyébként úgy éreztem magam, hogy ezzel talán külön vagyok azoknál, akiknek nincs ilyen kapcsolatuk. Tehát, amint hogy kérdeztél, hogy a szürkékhez képest, így nem voltam annyira szürke, így színesebb egyéniség voltam, hogy én mindenféle országban élő fiatal, valószínűleg velem egykorú srácokkal játékprogramokat cserélgetek levélben. Akkor úgy éreztem, hogy ez valami olyan dolog, amire büszke lehetek, hogy ilyen kapcsolataim nekem vannak. Nekem a szüleim mindig is tudták, hogy én floppikat cserélgetek, ez nem volt titok, és attól se féltek igazániból,
hogy ez valamiféle törvényt sértene. Én elmagyaráztam nekik, vagyis, hogy hát a legjobb tudásom szerint elmondtam őszintén, hogy Magyarországon ezeket a játékokat nem is árulják, ezek külföldi játékok, amiket itthon nem is lehet megvenni, és erre akkor még ilyen törvény nem volt, hogy ez tilos lenne másolni, vagy hogy levélbe küldeni, úgyhogy mind édesanyám, mind édesapám, tudták a szüleim, hogyha a postaládába bedobálják ezeket a vastag borítékokat, mármint hogy a postás hozza, akkor ebben floppy lemezek vannak, és nekem jöttek benne játékprogramok, vagy demo programok. Úgyhogy én biztosítottam őket arról, hogy emiatt nem kell aggódni, mert ez nem illegális tevékenység, legalábbis nem Magyarországon. Úgyhogy ebből én nem féltem, hogy bármi bajom lenne, ellentétben azzal, aki mondjuk külföldön, aki onnan küldte, neki lehetett volna ebből baja. De itt a kockázatot inkább mondjuk a németországi kapcsolatunk viselte magán, nem pedig mi. Tehát ő vállalta a kockázatot, nem mi. A lemezújságokkal úgy találkoztam először, hogy volt külföldivel, valami Ámok nevű, Amok, azt hiszem, ilyen lemezújság jött, azt rendszeresen megjelentették, illetve hát készítették külföldön, és abban új játékokról, illetve főleg demószínről, tehát az új demókról volt szó. És azt olvasgattuk, angol nyelvű volt, mondjuk annyira azért tudtam angolul, hogy a szöveg nagy részét, írott szöveg nagy részét megértettem, úgyhogy azt olvastuk, az jött. Aztán később, hogy magyar készítésű lemezújság lett volna, vagy nem, erre valahogy annyira nem emlékszem. Nem tudok róla, hogy biztos volt, de lehet, hogy hozzám nem jutott el, vagy nem tudom, nem emlékszem rá. De egyébként igen, azt kell még tudnod, hogy én olyan 1992-ben szerintem biztos, hogy abba hagytam ezt, de lehet, hogy már 91-ben, tehát akkor már nem foglalkoztam Commodore 64-jel. Konkrétan nekem akkor már volt saját Commodore 64-esem, azt vagy 91, vagy 92, vagy 93 nyarán eladtam. Nem emlékszem, hogy melyik nyáron. Valószínűleg nem 93-ba, és valószínűleg talán nem is 91-be, valószínűleg 92 nyarán adhattam el a Commodore 64-emet, és ami utána voltak esetleg lemezújságok, azokról én már nem hallottam. Illetve hát, ahogy említettem, Amigám soha nem volt, Amigával nem foglalkoztam, ez meg a másik. Én emlékszem még 83 körül, 84, volt egy Sasa nevű srác például. Én vele egyetlen egyszer találkoztam, egyszer volt a lakásán, egyszer volt hajlandó fogadni, nálam idősebb volt jóval, vagy legalább 3-4 évvel. Tehát akkor voltam én mondjuk másodikos a szakközépiskolába, ő meg már gyakorlatilag ilyen 20 év körüli felnőtt ember volt, de azt tudom, hogy ő is nagyon büszke volt a saját szakmai tudására. Mesélt nekem olyan sztorit például, hogy jöttek hozzá, hát most külföldről meg nem mondom, talán Hollandiából, vagy Angliából jöttek egy floppin, egy gyári programmal, hogy nem bírják lemásolni, nem bírjuk, ez úgy le van védve. Mondta, hogy odahozták hozzá, ő betöltötte, 5 perc alatt megtörte. Szóval volt egy ilyen Sasa nevű gyerek, aki nálunk jóval idősebb volt, és még egyszer mondom, egyetlen egyszer tudtam vele találkozni. Valahonnan megszereztem a telefonszámát, és hívogattam, hogy mikor tudnék átmenni egy például játékot cserélni vele. És ő mondta, hogy most nem jó, most nem érek rá, most nem jó, mert munka van, meg ez van, meg az van, és akkor annyit hívogattam, gondolom, megunta, hogy egyszer hajlandó volt fogadni. És akkor átmentem, és akkor kicsit dumáltam vele, de láttam, hogy nem leszünk barátok, túl nagy volt a korkülönbség is, meg ő akkor már kezdte abba hagyni ezt a komodorozást. Akkor még nagyon szocializmus volt itt még. Hát most figyelj, 83-ban én még 83 elején én még általános iskolás voltam, és azt se tudtam, mi az a Commodore, és a legtöbb ember nem tudta. Valahogy akkoriban jött ki a Commodore 64, vagy akkor jelent meg. És emlékszem, hogy lehetett egyébként Commodore 64-est venni 84-ben Magyarországon, volt olyan bolt, ahol árultak, 100 000 forint volt, és még 100 000 a floppy drive hozzá. Na most ez nem tűnik sok pénznek, de akkor apámnak volt a havi fizetése 8000 forint.
Na most, úgyhogy a szüleimnek soha nem volt semmi megtakarítása, tehát minden hónapban, amit megkerestek, abból éltek. Anyámnak meg jóval kevesebb. Tehát mondjuk anyukám keresett mondjuk havi 3000 forintot, apám meg 8000-et, ezek voltak a fizetések. Emlékszem, mikor szakközépiskolába jártam, nekem az volt az álmom, hogy majd, ha én felnőtt leszek, havi 10 000-et szeretnék keresni. Mert apám keresett akkor 8-at, én 10-et akarok. És akkor láttam a boltban, hogy ott a Commodore 64 100 000, meg ott hozzá egy 1541-es floppy drive 120. És akkor meg még egy Commodore monitor, még az se olcsó, tudod, volt ez a gyári. Úgyhogy ezért nekem soha nem lett Commodore 64-esem. Voltak barátaim, én úgy gondolom, hogy igazándiból aki nem a Quality csapat tagja volt, attól az még ugyanúgy a barátom volt. Az, hogy nem volt benne a mi csapatunkba, az nem jelentette azt, hogy én nem barátkoztam velük. Tehát konkrétan a Martint én nagyon bírtam, vagy hát csíptük egymást, nem tudom. Igazándiból vele még egy fronton voltunk jó barátok, mert mind a ketten nagyon szerettük a Depeche Mode együttest a 80-as években. Ma már egyébként én nem szeretem, amit most csinálnak, az már nekem annyira nem jön be, de az elektronikus zene 80-as évek második felébe, akkor én nagyon nagy Depeche Mode rajongó voltam, és hát a Martin is, ezért a neve a Martin, mert a Depeche Mode zenekarban az egyik a dalszerző srácot, azt Martinnak hívták, nyilván a magyar Martin, a C64-es Martin, az neki nem az igazi neve. Úgyhogy igen, átmentem a Martinhoz is, ott nyomtuk le, csináltunk intrót, nem emlékszem, volt esetleg persze, hogy átmentem egész napra, akkor megkínáltak ebéddel. Ilyen volt. Ilyen előfordult szerintem mással is, nem csak a Martinnal. Hát, hogy másoknak készítettem volna intrót, olyan nagyon nem volt, egy kivételrel, egyre emlékszem, az inkább közös volt. A Zsan barátom, én barátomként tekintek a Zsanra, tehát attól, hogy nem egy csapat voltunk, ő csinált valami intrót, és nem is volt olyan rossz, de nem volt ő olyan nagyon jó programozó, vagy ő magáról is mondta Zsan, hogy én nem tudok olyan nagyon jól programozni, de nézd meg azért TSS, ezt összedobtam. És betöltötte, és meg kell, hogy mondjam, hogy egész jó volt. És akkor ő ajánlotta fel, hogy csináljunk közös intrót, hogy mit tudom én, amit ő csinált, azt egy picit fejlesszük tovább, esetleg technikailag, nem emlékszem a részletekre, hogy csináltunk vagy 5 különböző intrót, kitalálta, hogy csináljunk olyan intrót, hogy FBI, nem is tudom, hogy mi volt akkor a csapatunk neve, meg Quality, valami közös intro, nem emlékszem annyira a részleteire, de volt közös intrónk. De én erre az egyre emlékszem. Aztán másoknak annyira, nem tudom, most ugye Martinnak csináltam, ha ő azt mondja, akkor biztos. De már nem emlékszem rá. Az, hogy mondjuk az anyukája meghívott ebédre, vagy az megvan. Tehát az valószínűleg az úgy rémlik. De hogy én neki készítettem volna a szívességből intrót, inkább úgy emlékszem erre, hogy ketten együtt csináltuk azt. Az, hogy esetleg nem adtunk oda egy játékot rögtön valakinek, azt nagyon sokan csinálták. Én személy szerint nagyon elleneztem ezt, én nem szerettem ezt az elitizmust. Sőt, mi több, még a mai napig, vicces ez, de a mai napig neheztelek azokra, akik ezt csinálták, akár velem, amikor még egy kis senki voltam, akkor általában nálam idősebb srácok, mit tudom én, Vic nevű srác mondjuk, vagy a Frontway, azt mondták, hogy itt ez a legújabb játék, de ezt még most neked nem adom oda. És ő azt mondta, de miért? Hát mert ez még nagyon, nagyon új, ezt még nem kaphatod meg. És akkor, hát ez így rosszul esett, nyilván mindenkinek rosszul esik, de közben ő is ingyen, tehát nem fizetett érte pénzt, meg semmi, neki is ingyen volt, ő is csak lekopizta, akkor most miért nem adja oda? Most te ezzel akar menőzni, érted, hogy most nekem megvan, de neked nincs, ezért én mennyivel nagyobb menő vagyok. Utáltam, gyűlöltem ezt a dolgot. Én mindenkinek mindent odaadtam, én nagyon jó szívű ember voltam, én nem tartottam vissza. Ha netán mondjuk játékot konkrétan mindenki elől visszatartottunk 1-2 napig, aztán akkor volt, mikor a sátánbarátom Németországba hozott egy rakás nagyon új játékot, de egyszerre sokat, és még rá akartuk elérakni az export-import intrót. És hogy addig még nem adjuk oda, de nem irítségből, hanem még várd meg, míg eléteszem az intrót, az azért időbe telt. Főleg, hogyha egyszerre egy doboz floppy jött.
egyszerre jött 30 játék, 30 játékra rá kellett tenni az intrót, de utána aztán már odaadtuk mindenkinek. Úgyhogy ez az elitizmus volt, persze, volt. Én gyűlöltem, utáltam. És akik ezt csinálták régen, azokra még a mai napig neheztelek. Szerintem ugyanazt az intrót tettük mindegyikre, mert nem lett volna idő, én úgy hiszem. Aztán hát ezek az intrók idővel picit változtak, amikor én eltelt egy hónap, akkor belemódosítottunk, mert próbáltunk rajta javítani, hogy még jobb legyen, ne ricogjon úgymond a scroll, hanem szép, egyenletesen menjen, vagy meg ilyen, vagy próbáltuk, hogy kisebb legyen összenyomni, vagy kicseréltük a zenét, mondjuk egy másik zenére, mert a régit már untuk. Tehát, hogy volt egy ilyen evolúciója ezeknek az intróknak, de ez nem amiatt volt, hogy most ahány játék mindegyiken másfajta legyen, hanem ahogy múlt az idő, úgy alakítottuk át az intróinkat is, próbáltuk egyre jobbá tenni. Természetesen azok az emberek, akik ilyen komoly szinten foglalkoztak a Commodore 64-esezéssel, idézőjelbe, tehát akik mondjuk nem csak időnként játékokkal játszottak, hanem már azért programozni is tudtak, vagy akár tudtak csinálni egy intrót, vagy egy demót, ne adj Isten, vagy megkerestek egy játékba, örök életet készítettek, és akkor azok az emberek egy kicsit, hogy mondjam, őrültek voltak, tehát ilyen fanatikusak. Mi fanatikus rajongói voltunk ennek, én legalábbis így gondolom, és természetesen mi különböztünk a normál emberektől abban, hogy normál ember esetleg, tehát aki nem ezzel foglalkozott, az nem is értette, hogy mi miért töltünk ennyi időt mondjuk egy demo készítésével, vagy miért jó az nekünk, hogy egy intrót teszünk egy játék elé. Mi ebbe a jó? Nem értették, hogy mi ebbe a jó. Mi ezt szeretünk csinálni, nekünk ez volt a hobbink, és akkor természetesen igen, ez egy szubkultúra, voltak ebben olyan kifejezések, amiket használtunk valóban, például ami elsőként eszembe jut, amit azokra az emberekre mondtunk, aki nem nagyon tudott programozni, csak szeretett volna, hogy büdös lémer. Tehát a büdös lémerezés az folyton ment, hogy te egy büdös lémer vagy, nem tudod megtalálni az örök életet a játékban, vagy mit tudom én. Akkor ott a Kompánia Klubban volt egy srác, akit valamiért úgy neveztünk el, vagy nem is tudom, hogy Hetje, de ez ilyen gúnynév volt, vagy nem tudom, és akkor a sátán barátommal néha így szivattuk, vagy cukkoltuk, hogy Hetje, de béna vagy, meg mit tudom én, lémer vagy, és aztán ez is ilyen szállóigévé vált, hogy nem tudom, hogyha valakit így próbáltunk így viccesen, de csak úgy bántani egymás között, barátok között, azt mondják, hogy ja, te vagy a Hetje, vagy mit tudom én. Tehát voltak ilyen hülye kifejezések, amit mások nem értettek volna meg. Igen, örök életkészítési játékokban más néven tréner készítés, hát a tréner néha több, mint az örök élet. Ez egy ilyen vicces kifejezés a tréner szerintem, mert általában a játékok úgy működtek akkortájt, nem mindegyik, de a legtöbb, hogy mondjuk kaptál 3 életet, vagy 3 űrhajót, és akkor játszhattál, és meghaltál az egyiket, jött a következő, de 3 után vége. És hát mivel bele tudtunk módosítani ezekbe a programokba, volt rá igényünk saját magunknak is saját részre. Minél előbb végig akartuk játszani a játékot, de hát 3 életből nem tudtuk, ez túl kevés volt. És akkor megcsináltuk, hogy amikor meghaltunk, akkor nem csökkent. Tehát igazániból meg kellett a programban keresni, hogy hol csökkenti le a hátralévő mondjuk űrhajók számát, és akkor ott átírtuk, hogy ne csökkentse le. Ennyi volt a lényeg. Ezt nem volt olyan egyszerű megtalálni. Hát nem volt egyszerű. Volt olyan játék, amiben pár perc alatt sikerült megtalálni, de volt olyan játék, amiben órákon át keresgéltük. Aztán voltak erre igen trükkök, például a sátán barátom, akire nagyon felnéztem, ő egy nagyon okos programozó volt, vagy okos hacker, vagy cracker, hogy is mondjam csak. Neki voltak zseniális ötletei például erre, hogy hogyan kell. Tehát emlékszem, konkrétan volt egy játék, a Delta nevű, ez egy ilyen űrhajós, azt hiszem ilyen balról jobbra scroll volt, elég szép grafikája volt. Hát én nem sokat játszottam, de a Delta olyan szép volt a grafika, meg a zene, hogy azzal megpróbáltam végigjátszani. Megcsináltam rá az örök életet, tehát magyarul, mikor felrobbant az űrhajóm, akkor nem fogyott, tehát kaptam egy másikat. Megpróbáltam végigjátszani, igen ám, csak hogy a Delta olyan volt, hogy néha üzemanyagot is föl kellett szedni,
és hogyha nem elfogyott az üzemanyag, akkor az űrhajó így a pálya aljára így lezuhant, és akkor hiába, tehát nem tudtam meghalni se. Tehát hiába volt örök életem, nem tudtam tovább menni. És akkor kitaláltunk egy olyat is, hogy jó, akkor kiszedem az ütközést is, hogy amikor nekem jön valami aszteroida, akkor ne robbanjak föl, keresztül menjen rajta. Azt is beraktam, úgyse tudtam végigjátszani, mert ugye nem tudtam fölvenni az üzemanyagot se, mert az is kikapcsolódott. És akkor volt az, hogy például olyan ideges lettem egy pár óra után, hogy kirántottam a floppy lemezt a drive-ból a Deltánál, és így mint egy ilyen dobócsillagot, így a falba belevágtam a lemezt. Úgyhogy a Depeche Mode poszterem az így szétszakadt a falon. És akkor aznap délután hívott telefonon a sátán barátom, hogy mi újság, mi a helyzet, mit csinálunk, és mondtam neki, hogy ne is mondd, olyan ideges vagyok erre a Deltára, mondom, beraktam többféle trénert, és mindig nem tudom végigvinni. És akkor ő mondta neki, hogy úgy írjuk át a kódot, hogy a másik joystickon, mert 2 joystickot lehetett a Commodore-ra kötni, a másik joystickon, hogyha nyomod a gombot, akkor mégiscsak bekapcsolódik a sprite ütközés, és amikor az üzemanyagot kell fölvenni, akkor azt nyomjuk, és akkor azt fölvesszük, de amikor az ellenség jön, akkor meg fölengedjük, és akkor ez keresztül megy rajtunk. És akkor ilyen bonyolult trénelt kellett arra rohadt Deltára csinálni, hogy végigvigyük. Úgyhogy hát 3 életből semmit nem lehet végigvinni szerintem, tehát az a trénerre van igény. Hát másik trükk, na még elmondok egy trükköt, hogy találod meg a leggyorsabban az örök életet, mondjuk egy játék 3 darab űrhajót ad. Akkor betöltjük a memóriába a játékot, nem indítjuk el, csak mondjuk kitömörítjük, de nem indítjuk, és akkor rákeresünk a 3-as számra a memóriába. A Commodore 64 összesen 64 kilobájt volt, olyan sok 3-as nem lesz benne. De tegyük fel, hogy mondjuk 15 darab 3-as van, vagy... És akkor elkezdjük átírni, hogy az első 3-ast átírjuk 4-re, a másodikat 5-re, 6-ra, 7-re, 8-ra, így sorba. És utána elindítjuk a játékot, és megnézzük, hogy hány jelent meg. És hogyha az lenne, hogy 7-ről indul 3 helyet, akkor tudjuk, hogy az a 3-as, amit 7-re írtunk át, az, ahol az életek tárolva vannak. És hogyha tudjuk, hogy ott van tárolva az életek számokat, csak meg kell keresni, hogy azt a memória címet hol csökkenti. És ott csak átírjuk, és kész. Tehát gyakorlatilag így egy darab indítás után már tudtuk azt, hogy melyik címen van letárolva az életek száma. Anélkül, hogy a programkódot bármennyire is visszafejtettük volna. Csak az összes 3-asra rákerestünk, és átírtuk az értékeket különbözőekre. Tehát ez mint egy ilyen kis logikai feladványnak is felfogható, ezt élveztük, szerettünk ilyen dolgokat csinálni. Szerintem meg lett az értelme, mert ez hasznos. Első körben magunknak csináltuk a trénert, de aztán csináltunk azért is trénert, hogy igen, az intro után lehetett választani, hogy kérsz örök életet? Igen, nem. Kérsz, mit tudom én, végtelen üzemanyagot? Igen, nem. Tehát ilyen több volt, hogy több kérdéses. Az alap általában az örök élet volt, tehát a végtelenített életszám. Általában az elég is volt. A legtöbb játékhoz az elég volt. Amihez meg nem, ott lehetett ilyet, hogy igen, végtelen üzemanyag, vagy valami ilyesmi. Beletettük ezt a játékokba, és akkor az intro után általában az intrót, ahogy tovább nyomtad a space-szel, akkor kérdezte meg, hogy kéred-e, yes, no. És aztán így küldtük ki, vagy hát így adtuk tovább az ismerőseinknek is. Igen, ezzel is akartunk magunknak hírnevet szerezni, hogy mi tudtunk ilyen örök életet is készíteni. Nem egy olyan ördöngösség. Aztán voltak olyan játékok, amire nagyon-nagyon nehéz volt megcsinálni, de az volt a ritkább általában. Én olyan játékra is csináltam örök életet, tehát trénert, ami nem is tetszett nekem, és nem is akartam soha végigjátszani. De azért megcsináltam az örök életet, csak hogy az intro után oda tegyem, és akkor majd aki játszik vele, azt ha akarja, használja. De nem magamnak, csak úgy megcsináltam, mert megtudtam. Volt olyan játék egyébként, amint mi törtünk fel, de nagyon kevés. A legtöbb játék, ami kintről jött, az már mind fel volt törve, tehát nem volt rajta mit törni, az már másolásvédelem el volt távolítva. Én személy szerint szerettem volna nagyon is jó lenni abba, hogy egy másolásvédett játékról el tudom távolítani a védelmet, tehát hogy én akartam jó cracker lenni, gyakorlási lehetőségem nem sok volt, de azért lehet néhány, azt hiszem volt talán ez a
időrégész, vagy az a srác, aki azokat csinálta, aztán csinál több olyat. Az időrégészt ahhoz volt közöm, de az nem megtörni kellett, azt hiszem csak összetömörítettem, vagy valami ilyesmi volt, de utána ugyanaz a srác, a Rátka István nevű srác, akit szintén személyesen ismerek amúgy, csinált több ilyen szöveges kalandjátékot, és azokra valami igen komoly védelmet tettek, és hát azt én el tudtam távolítani, azt a védelmet, visszafejtettem. De ezeket nem tudtuk például külföldre kiküldeni, mert ez magyar nyelvű kalandjáték volt, ez nem lehetett. Úgyhogy igazániból azt csak úgy saját magamnak, vagy a saját szórakoztatásomra, vagy gyakorlásból törtem fel, illetve hát hogy nekem is meglegyen. És hát aztán be is égtem, ott volt egy olyan, hogy aztán kijött egy olyan ilyen kalandjáték, hogy leszettem róla a másolásvédelmet, úgy nézett ki, hogy minden jó, és csak amikor játszottál vele 1 óra játék után, egyszer csak eljutottál egy olyan helyről, kiírta, hogy itt pedig most nem mehetsz tovább, mert ez egy feltört változat. És bevallom őszintén, hogy az ciki, de ott megszívtam. Tehát a program észrevette, hogy ez egy feltört program, de trükkös volt nagyon a Rátkai, mert nem az elején írta rögtön ki, hanem 1 óra játék után. És akkor az úgy terjedt el mondjuk, hogy a TSS, Cracked by TSS intróval ment Magyarországon, és akkor jól beégtem, hogy kiírta, hogy na mindegy, ezen kívül még volt olyan törés, hogy a külföldi csapatoknál lehetett olyat is kérni, amikor swappoltál lemezeket külföldiekkel, hogyha netán van egy olyan floppid, ami originál, tehát egy másolásvédett lemez, és te nem tudod feltörni, vagy nincs időd, akkor küld el nekünk, mi feltörjük, és visszaküldjük. Most erre nagyon kevés példa volt, de a Mr. Wax megoldotta. Küldtek neki valami rollercoasteres játékot, vagy mi volt, ami másolásvédelemmel ellátott gyári, és akkor odaadta nekem, hogy törjem fel, aztán feltörtem, rátettük az intrót, és kiküldtük. És hát talán ez az egy. Nem nagyon volt egyébként több, tehát próbáltunk mi szerezni, főleg azt lett volna, hogy külföldi játékot megszerezni, ami gyárilag védett, és tényleg nem másolja semmilyen másoló. És arról leszedni a védelmet, hogy másolhatóvá tenni. Az egy jó kihívás lett volna, de mivel ezeket a játékokat nem árulták Magyarországon, azért nem jutottunk hozzá sajnos. Gyakorolni nem nagyon tudtam ezt a tevékenységet. Én szerintem spontán alakult ki egyébként ki ez a komodoros világ, vagy közösség, vagy társaság, vagy hogy is mondjam, társadalom, hogy azok az emberek foglalkoztak ilyennel, akik mondjuk szerettek ilyen, hogy mondjam, otthoni környezetben akartak videójátékokkal játszani, vettek egy Commodore 64-est valahogy akár használtan, és akkor bármikor bekapcsolta, otthon tudott játszani, és nyilván ehhez szüksége volt arra is, hogy a játékokat valamilyen úton, módon beszerezze, miután a legtöbb külföldi készítésű játékot Magyarországon nem árusították, ezért csak így lehetett, hogy valami ismerősétől lemásolta. És akkor voltak olyan emberek, én is ismertem, aki például gyűjtötte a játékokat. Több 100 vagy akár több ezer floppija lett később, de olyat biztos ismerek, akinek volt 300 floppy lemeze, és teli volt játékokkal, és akkor egy füzetbe írta, hogy a 128-as számú floppin van, mit tudom én, a melyik játék, és akkor így gyűjtők is voltak ebből. Volt, aki jobban szerette gyűjteni őket, mint játszani velük. Engem érdekelt a programozás része is, illetve a mások által írt kódnak a megértése és visszafejtése, de nem a forráskódnak, hanem hát a lefordító, a gépi kódot. Tehát, hogy valaki más csinált egy programot, én azt meg akartam érteni, hogy ez hogy működik, a kíváncsiságból. Teljesen magától alakult ki, én szerintem. Semmiféle központi ráhatás sehonnan nem volt erre a dologra. Senki nem parancsolt ránk, hogy mi ezzel foglalkozzunk. Senki nem is tiltotta meg, hogy mi ezzel foglalkozunk szerencsére. Úgyhogy akit ez érdekelt, az foglalkozott. Érdekességként el tudom mondani egyébként, hogy sajnálatos módon ez csak a fiúkat érdekelte. Lányok nem igazán vettek ebben részt, őket nem érdekelte a számítástechnika. Se a videójátékok, se a cserélgetés, semmi. Úgyhogy igazániból
ha megnézed, itt valószínűleg csak fiúkat fogsz interjúvolni, ami valahol szomorú, mert tizenévesen, tínédzserkorunkban olyan hobbink volt, ahol egy lánnyal nem tudtunk megismerkedni. Na mindegy, hát így volt ez. Ebből is látszik, hogy magától alakult ez ki. Tehát a nőket ez nem érdekelte. Vagy nőket, lányokat nem, ez nem hatotta meg a számítástechnika sajnos. Szerintem egyébként ez az egész úgy alakult ki, hogy az emberek csak maguknak szerették volna, a legtöbb ember, akit én ismerek, az csak azt szerette volna, hogy magának megszerezni a legújabb játékokat. Tehát ő valami miatt akart velük játszani, mondjuk ez az egyszerű motiváció volt. Szerette volna a legújabb játékot, hogy ott legyen a floppján, és a saját gépén betölti és játszik vele. Ez motiválta, és akkor ehhez muszáj volt, tehát kénytelen volt valakikkel kapcsolatban lépni, akitől le tudja másolni, mert Magyarországon nem árulták ezt. Úgyhogy ezért jöttek a játékok, mindenki másolgatta a lemezeket. Egy floppy lemez az megfizethető volt, egy üres lemez az nem volt olyan drága, nekem is volt. Úgyhogy másolgattunk. És akkor így kialakultak barátságok, mert például mindenki szívesen barátkozott egy olyan emberrel, akinek mindig megvoltak a legújabb játékai, akkor ahhoz jó volt átmenni, meg mit tudom én. Meg egyáltalán egy idő után már én már úgy, hogy mondjam, barátkoztam emberekkel, hogy nem feltétlenül azért mentem át hozzá, hogy mi játékokat másoljunk, hanem csak átmentem, beszélgettünk, közben elindítottunk valami játékot, játszottunk, aztán amikor megint meguntuk, akkor hazamentem. Tehát volt olyan nap, hogy nem másoltam semmit, csak úgy együtt lógtunk. Hogy ez honnan indult, még egyszer mondom, mielőtt én elkezdtem ezzel foglalkozni, már akkor is voltak ilyenek, már Magyarországon is. Azt a Sassa nevű srácot tudom említeni, tehát a Sassa az volt. Hogy ő előtte volt-e, azt nem tudom. Úgyhogy ez akkor is lett volna, hogyha én nem vagyok, ha nincs TSS, meg nincs Quality, akkor is lett volna, ez akkor is kialakult volna, ez magától alakult ki. Hogy ez most külföldi mintára, azt nem tudom. Szerintem érdekesebb kérdés lenne azt feltenni, hogy mivel külföldön ezeket a játékokat meg lehetett venni a boltba, ott vajon miért cserélgettek az emberek? Most egy nyugatnémet szerintem meg tudtam volna fizetni azt a, nem tudom én, 10 márkát, vagy mennyit egy játékért. Neki miért volt ez jó, hogy cserélgetett, és lemásolta, és akár postán feladta Magyarországra? Tehát erre nem tudom a választ, hogy ők ezt miért csinálták. Illetve ha találgatnom kellene, akkor a gyerekek csinálták, ezek iskolába jártak, a legtöbben mind 18 éves kor alatt voltak. Én is 18 alatt, tehát még ha a Németország mondjuk egy törvénybe ütközött ez a másolás, hogy illegálisan lemásolt egy levédett programot, és odaadta másnak is, az nem volt büntethető, mert még fiatalkorú volt, gyerek volt. Talán ezért. Magyarországon meg nem is volt más módja, muszáj volt másolni. Különben nem játszottál. Hát én remélem, hogy volt ennek az egésznek olyan eredménye, hogy emiatt esetleg magyar fiataloknak annyira megtetszett ez a számítástechnika, vagy az ezzel való foglalkozás, hogy akár olyan karrierbe fogtak, hogy programozó lett belőlük, vagy valamilyen fejlesztő. Ez csak reménykedni tudok benne, hogy volt ilyen. Én konkrétan saját magamon kívül, vagy még egy-két közeli barátomon kívül nem ismerek ilyet, de hát én, mint már ezt említettem, én már általános iskolás koromban is a pályaválasztáskor megkérdeztek, én azt mondtam, hogy én videójátékgépszerelő akarok lenni. Akkor még nem tudtam, hogy ez együtt jár azzal, hogy programoznom kell, vagy mit tudom én. Tehát én valószínűleg engem mindig is ez érdekelt. Nem tudom, hát mai napig én még számítástechnikával foglalkozom, csak most már nem ilyen játékcseréléssel nyilván, meg nem is játékokkal, hanem inkább Linux szervereket konfigurálok be, meg ilyenek. Tehát egyben a hobbim is, egész nap ülök a gép előtt, és konfigurálgatom a Linuxot, hackelem, és még fizetnek is érte fizetést. Ez így jó. Szerettem ezeket az éveket, én jó, úgy gondolok rá vissza, hogy ez egy jó időszak volt, már csak azért is, mert
Sok barátom volt, jó barátaim, akikkel hülyéskedtünk, sokat, nem tudom, szórakoztunk, együtt lógtunk. Az hiányzik is, mert nagyon sokan ezek közül az emberek közül ma már elérhetetlenek, nem tudom, hogy miért. Hát azt mondják, hogy nincs idejük most már találkozni, hát akkor nem találkozunk. De régen volt idejük, szóval ez jó volt. De amúgy meg gyerekek voltunk, ha nem is olyan nagyon kisgyerekek, de gyerekek voltunk, nem ez volt a legsikeresebb szakasza az életemnek. Ekkor csak hülyéskedtünk iskola után, együtt lógtunk, játszottunk, szórakozásból csináltuk ezt, nekünk ez volt a hobbink. De jó időszak volt, kellemes időszak volt, én örülök ennek. Engem mindig is érdekelt ez a számítástechnika vagy programozás valamilyen okból kifolyólag. Nem tudom a pontos okát. Matekból is jó voltam, a matematika is érdekelt, ez talán valamennyire összefügg, vagy régen úgy is oktatták, hogy programozó matematikus, vagy volt valami ilyen. Én autodidakta módon tanultam meg azt, amit megtanultam. Akkoriban ez jó tudásnak számított, nagyon is jónak, de ma már nem így oktatják ezt, és ma már mást oktatnak. Amit mi megtanultunk, mi az alapjaiban, tehát hogy mondjam neked, ez a gépi kódú programozás, hogy működik egy mikroprocesszor, mi történik ott belül, érted? Azt valahogy sikerült nagyon fiatalon megértenünk, és ez egy jó alapot ad arra, mert a mai számítógépek is ugyanígy működnek, az okostelefon, minden ugyanígy működik, valahol lent, nagyon mélyen, ez a nagyon alacsony szintű. De aztán ma már magas szintű programozási nyelveken programozik mindenki, és sok fiatal, aki most jár egy iskolába, vagy akár egyetemre, és megtanítják programozni, ő nem is biztos, hogy annyira átlátja azokat az alacsony szintű folyamatokat, amiket mi nagyon alaposan átlátunk. Tehát, hogy egy mikroprocesszort hogy kell gépi kódban programozni. Tehát ez a bit szintű programozás. Ez más, mint amit ma esetleg, vagy egy suliba meg lehet tanulni, de nem is baj, mert ma már nem szükséges gépi kódba programozni, vagy assembly nyelven. Akkor a 80-as években muszáj volt. Azért volt muszáj, mert azok a gépek még olyan kis kapacitással rendelkeztek, magyarul lassúak voltak, kevés volt a memória, stb., hogyha egy normális játékot például valaki el akart készíteni, egy videójátékot mondjuk, akkor azt nem tudta megcsinálni egy magasabb szintű programozási nyelven, egyszerűen nem volt rá lehetőség. Muszáj volt gépi kódba, vagy hát assembly nyelven programozni, csak az egy útja, módja volt ennek. Ma már őrültség lenne, tehát most 2019-ben, 2020-ban majd teljesen őrült gondolat lenne, hogy valaki assembly nyelven programozzon, vagy gépi kódba programozzon. Ez teljesen fölösleges ezt ma már tanítani. Úgyhogy a mi tudásunk, nem azt mondom, hogy elavult, de a mai világban már gyakorlati haszna ennek nem olyan nagy. Ma inkább, amit érdemes lenne tanulni a mai fiataloknak, az szerintem teljesen más. Mondjuk ez a machine learning, meg AI dolgok, deep learning, ezeket kellene inkább. De ezt tanítják is egyetemeken. Hát, hogy Magyarországon tanítják, azt nem tudom, de külföldön igen. Úgyhogy ennek nagyobb értelme van, mint azt megérteni, hogy ott a biteket manipulálva néhány regiszterrel, hogy tudsz mégiscsak összeügyeskedni egy működő játékot, érted? Egy megahertzes gépen, mert a Commodore 64-nek a processzor azért az 1 megahertz volt, ami nagyon igencsak lassú. A Copy Party kezdete, ami legelőször talán volt egy ilyen, amikor a Csokonaiba csináltunk egy ilyet, hogy külföldieket is elhívtunk, akikkel így cserélgettünk levélbe lemezeket, elhívtuk őket, és akkor a Csokonaiba az is tulajdonképpen egy copy partynak nevezhető, csak ott a helyszínt az a művház biztosította. De a meghívásokat a mi kapcsolatainknak küldtük, illetve hát a többi magyar csapat, akik külföldiekkel
cserélgettek, de aztán voltak vidéken is kopiparti szervezések, később ez már akkortáj volt, akkortájt a 90-es években, amikor én már az utolsó éveimben. Akkor volt, hogy elhívtak engem is, hogy gyere el, TSS, viccesek ezek a partik. És akkor néhány barátommal elmentünk, talán a Martin is ott volt, nem tudom, meg azt hiszem a Martinnak talán volt egy Zoli nevű barátja, azt hiszem, és ő vele, és akkor ott beszélgettünk, ott csak üldögéltünk, mi nem nagyon kopiztunk már, mert azon a partin talán nem is, már nem érdekelt minket annyira, hogy most a legújabb játékot lemásoljuk, meg talán meg is voltak azok nekünk már. Voltak ott nálunk fiatalabb gyerekek, akiknek ez egy nagy élmény volt, és akkor azok ott kopizgattak, mi meg ott csak üldögéltünk és beszélgettünk egymással. Voltak ilyen partik, voltak. Jók voltak, általában egy ilyen hétvégi nap szokott lenni, egy szombat délután, vagy vasárnapra teszik. Ma is van még valami parti, úgy Árok parti. Arra már többször hívtak, többször barátaim, hogy miért nem jössz. Például az Indián volt ott, meg a Rob legutóbb, és akkor mondták, hogy gyere el, te is gyere el, de hát mondtam, hogy én annyira nem akarok elmenni, mit csináljak ott? Elég messze is van az Budapesttől nekem. És most mi a fenét csinálok én ott? Már nem foglalkozom az ilyen komodoros meg játék dolgokkal. Hallottunk róla, hogy külföldön vannak ilyen kopipartik. Külföldiek szerveztek, és akkor ott az jó pofa volt, hogy mondjuk csináltak egy kopipartit, mondjuk mit tudom én, mondok valamit, Hollandiába, és akkor oda elmentek Franciaországból is francia ilyen színtagok, tehát akik demókat készítettek, meg minden. És akkor voltak itt én 10 órát autózott, hogy odaérjen, és akkor mikor megérkezett, ott foglalt valami szállást volt, hogy 2 napos volt, vagy mit tudom én, vagy akár reggeltől estig teljes napos. És akkor ott személyesen tudtak azok az emberek találkozni egymással, akik előtte korábban csak ugye levélbe küldtek egymásnak floppit. Tehát akkor így megismerkedtek élőben is. És talán azt gondoltuk mi is, hogyha jó lenne, hogyha Budapesten is lenne egy ilyen kopiparti, és akkor ide jönnének a külföldiek, és akkor személyesen megismerkednénk velük. Talán így alakulhatott ki, amikor külföldieket hívtunk. Aztán vannak a magyar kopipartik, amik inkább vidéki helyszíneken, oda nem nagyon hiszem én, hogy külföldiek is járnának, vagy én nem tudom, de nem hiszem. Ott pedig magyarok csinálnak saját szórakoztatásukra ilyen partit. A kompánia az abból a szempontból lett aggregátora a színnek, hogy ott ismerkedtem meg több emberrel is, például a Sátán nevű srác, aki később ugye a Quality csapatnak oszlopos tagja lett, illetve hát ő az, aki a szülein keresztül, vagy szülei vitték ki, kiköltözött Németországba, és akkor annak lett eredménye. Tehát, hogy játékokat tudtunk importálni. Hogyha nincs a kompánia, akkor nem ismerem meg a Sátánt, és ha nem ismerem meg a Sátánt, akkor nem lettek volna azok a játékok ebben a formában beimportálva, meg hát nem lett volna meg ez a barátság. És szintén ugyanott a kompániában ismertem meg egy CBM nevű srácot, akivel akkoriban sokat lógtunk együtt, meg később is. Ma már sajnos nem tartjuk igazán a kapcsolatot, ő az Egyesült Államokban él most kint, én is éltem kint, de én hazaköltöztem, ő meg nem, és most már nem nagyon beszélünk, de akkoriban nagyon-nagyon-nagyon jóba voltunk, volt, hogy átmentünk hozzá, ő nem messze lakott a kompániától. Tehát ő nem, a CBM nem messze lakott az Almási téri szabadidőközpontból, és volt olyan, hogy amikor az Almási téri szabadidőközpontban ez a kompánia mondjuk nyáron bezárt, nem lehetett oda bemenni, akkor inkább átmentünk a CBM-hez, és akkor ott találkoztunk. Több emberrel is ott ismerkedtem meg. Indián nevű srác is jött oda gyakran a CBM-hez, ők is barátok voltak. Akkor Zsizsik nevű srác jött oda, akkor egy Krisz nevű srác, a Sátán jött oda, ki jött még? Hát most hirtelen, még a Hik is jött gyakran, én is mentem, meg még. Szóval sok ember megfordult ott. Hogyha nincs a kompánia, akkor nem lettek volna ezek a kapcsolatok szerintem. Úgyhogy az nagyon, nagyon sokat számított. Viszont a kompánia az egy ilyen, nem egy olyan hely volt, nem olyan volt, mint a Csokonai, ez nem egy nagy művház, hanem fönt az emeleten, talán a legfelső emeleten, az Almási téri szabadidőközpont legfelső emeletén egy aránylag kis szoba volt, ahol asztalok voltak,
rajta Commodore 64-esekkel. És igazándiból ezt arra találták ki, én úgy gondolom, mondom, nekem az osztályfőnököm szólt, hogy vállaljam ezt el, mint egy munkát, talán valami kis apró pénzt fizettek is érte, de jelképes összeget, hogy a kisebb gyerekeket a szüleik oda le tudják passzolni, és hogy ott biztonságban vannak, ott komputereznek, játszanak, vagy akár picit tanulhatnak programozni is, ha kedvük tartja, és addig a szülő mondjuk tud dolgozni. És akkor mi pedig, mint idősebb diákok, tehát én akkor végzős, pont érettségi előtt álltam, én felügyeltem rájuk, tehát be volt csukva az ajtó, ott benn mindenki azt csinált kb. Amit akart, és hát aztán igen, jött oda a sátán, így ismerkedtünk meg. Jött az a Hetje nevű srác, aki aztán később úgy hallottam, de csak pletykaként, hogy később ő is valami komputeres csapattagja lett a Hetje, és hogy zenét is csinált állítólag, ezt hallottam, de ez már akkor történt, amikor én már nem foglalkoztam Commodore-ral. De hát így ott volt a Hetje, ott volt a sátán, a CBM, ővelük ott ismerkedtem össze.